Nem adok hozzá senkit. Ez le van szögezve. Ellopták a miaulom, és tudom, hogy te nem lopnál, mert te beírod nektek. Oké, miért lopnál? Nem adok hozzá senkit a szerveremhez. Ha moderátor, ha nem. Bár ezek is itt vannak, ezek a mostani moderátorok, úgyhogy valószínű, hogy most max csak egy ember lesz majd velem hosszú távon. Beredizik az ember, akkor őt befrendeljük. Oké. Van Gold Dragon, Gergőt. Van Gold Dragon. Te soha sem hiszem. Gergő, ott van. Ne Hülye meg. volt akkor az ember. Nem. Akkor be is rendelem, ugye itt nézem, Rózsák. hogy mi a neve. Odaadom a Dragon 10 meg Dragon. Galmat. Próbálom egyből rendelni, ja, illetve aki rendel, ne aggódjon. Most tényleg rend van be, chat. kereskedő ember. Most rendel be. Nagyon rajta vagyok, rengetegen rendelnek, rendelem, írok vissza, akit nem rendeltem vissza, le ne írja, hogy rendeltem, és Common kártyát kaptál, és az OG termékemből rendeltél, és nem vagy a friendem, mert csak az kap rendet, ugye? Rare kártyája meg minden más jár. Tényleg be is mondom itt live-jainkba most akkor a rendelők nevét, ahogy ígértem. És most be is mondja a nevemet, te. Most fogja mondani, hallgass. Aki rare kártyát kap, annak a neve be lesz mondom, mert megköszönöm nekik a rendelést. Most hogy ide be a nevem. meg Discordon örök friend, tehát hogy beszélgethetünk, megmaradunk friendnek, ugye? Az eredet, az eredeti 5. Noel skin, wow! Mondtam. Egy kicsit ilyen elcseszett tarzam, úgy ilyen másfajta, de ez is nagyon-nagyon szuper. 5 hónapja